Ma egy kicsit különlegesebb vizekre evezünk, ugyanis a Block Brickworld-től kaptam egy olyan készletet, ami korábban még nem volt a csatornán, ugyanis mechanikus élőlénnyel, állattal még nem volt dolgom, ugyanis ebben a kis dobozkában láthatjátok már itt esetleg mellettem is, egy ilyen készlet rejtőzik. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Nem eredeti dobozban érkezett a készlet, jól be vannak ide zsúfolva az dacsik, mindjárt ki is borítom a tartalmát. Egész sok zacskóról van szó. Ha jól látom, akkor számozva vannak, igen, szekciók szerint, és van itt egy összerakási mutatónk. Jó csilloghat a zacskó miatt a fényben, úgyhogy gyorsan ki is bontom. Így már azért valószínűleg válhatóbb. Láthatjátok, hogy ez egy mechanikus, hát nem is tudom, Herkules bogár, orszarú bogár, rá inkább Herkules bogár lenne, vagy utána nézek, annyira nem vagyok otthon a rovarok, bogarak világában. Minden esetre egy Technic System keverék készlet, a belseje, ha jól látom, az egészen sok technik elemet tartalmaz, és miközben kibontottam, kihullott belőle egy picike matrica, egy ilyen fényes, csillogó matrica, valószínűleg lesz valami kis plakettje, és ezt arra kell ráragasztani. Több mint 15 zacskó van, most nem számoltam meg, de egészen szét vannak osztva az elemek, nagyon sokféle színű, lila, transzparent, ezüstös, valószínűleg emiatt kicsit izgalmas lesz az építés is. Még az összerakási mutatót azt azért megnézem. Mech Awakening, valószínűleg ez a tematikának a neve, 24020-as a termékkód, 1546 darabból áll az egész. Jó, 14 év felett ajánlott. Hát van itt egy MKG-s logó fent, Kumei Gao felirattal. Nem tudom, ezzel a márkával még nem találkoztam. Itt látjuk egy kis képen a kész modellnek a dimenzióit. 38 centi hosszú lesz, 35 centi széles és 18 centi magas. Az azért egészen kellemes. Hát ugyancsak szintén céglogó. 5 fázisból fog felépülni, ebből az 5. a névtábla. És hát az a kis díszes, mint a UCS plakett. Tök jó. Első fázis az alap, szárnyak, második végtagok, harmadik törzs, negyedik szintén a törzsnek a hátsó része, tehát az a potroh rész pontosabban. És itt már kezdődik is az építés. Hú, egész kis képek vannak itt az oldalakon. Szóval azért majd oda kell skubizni. 2, 4, 5, 6, 7, 8 lépés is van egy oldalon. Emiatt egész gyorsan a végére is érünk. 42. oldalon a 264. lépéssel fejeződik be, és a végén itt még látunk egy-két készletet a gyártótól. El is kezdem az építést, és akkor ahogy szoktuk, hozom a fázisokat. Ne menjetek sehová! Hát az első fázisban ilyen mindenféle szerpet szétszólt cuccot kellett megépíteni. Nem nagyon van még közük egymáshoz jelenleg. Van egyszer egy kis alapunk, ami nagyon-nagyon furán volt színezve az útmutatóban, ugyanis inkább feketének nézett ki, nem barnának, de mindegy, az elemekből rá lehetett jönni, erre kell majd rátenni, vagyis lehet rátenni a Herkules bogarat, ugyanis úgy látom, hogy leginkább ahhoz hasonlít, bár az alsó kisebb szarv része az jóval kevésbé domináns. Van itt 2 kicsike szekciónk, amit szintén így külön kellett elkészíteni. Egyébként jól néznek ki ezek a krómozott, krómhatású elemek, úgyhogy ezekkel nincs probléma, bár azért néhány elem karcos, és az elemminőség azért nem Gobrix minőség, de attól függetlenül teljesen elégedett vagyok vele. Itt lesz ez a felső hosszabbik szarv rész, ez is tök jól néz ki, és akkor megkaptuk már a 2 szárnyat. Az egyik ugye ez az átlátszó transzparent lilás szín, a másik pedig ez az egybe sárga rész, amin vannak még egyéb aranyozott és ilyen krómszerű díszítő elemek. Sajnos ezek is néhol egy icipicit karcosak, de összességében azért nem rossz minőségű. A 2-es fázisban elkészült a 3 pár láb, szimmetrikusan 3-3 ugye a test 2 oldalára kerülve. Egyet azért nézzünk meg közelebbről. Ezen egész sok ez a krómozott ezüstös elem van. Vannak ugyanazok a lila színű fél transzparent elemek, amiből az egyik szárny épült fel, és rengeteg technik alkatrészt elemet kell egyébként használni hozzá, úgyhogy aki kevésbé mozog otthon a technik világában, ez egy tökéletes modell lehet arra, amivel kicsit bele tud kóstolni. Ugyanis nem túl bonyolult mechanikák vannak benne, nem túl bonyolult építési módszerek,
úgyhogy meg lehet ismerkedni a technika alkatrészekkel, mire érdemes figyelni, stb. Stb. Egyébként szerintem jól néz ki. Teljes mértékben ez a láb is egész komplex, és szerintem pont megfelelően komplex. És akkor ebből van ugye már 6 darabunk. Elkészült a Herkules bogárnak a tor és potroh része, legalábbis a tor részének az egyik szekciója, valamint a potroh. Tök jól néz ki, félig szerves, félig szervetlen. Ugye ez a szerves része, ez pedig a mechanikus része a bogárnak. Egyértelműen ezen az oldalon van a több szisztemelem, ezen az oldalon pedig a több technikelem. Tök jól néz ki, ez az arany, ezüstös, krómos vegyítése az elemeknek, ez különösen tetszik, és ami nagy meglepetés volt a számomra, hogy van benne egy világítós elem ott belül, és pont erre van ez a kis fogaskerekes rész, ugyanis, hogyha ezt itt elforgítjuk, akkor bizony bekapcsol az a kis lilás-kékes fény, és visszafordítva pedig kikapcsol, és még ez a kis fogaskerekes részhez is csatlakoztatva van. Itt az aljára kell majd már 2 pár lábát rácsatlakoztatni, valamint majd még itt az előtor fejrészhez csatlakozik egy pár láb. Szóval egyébként itt közelebb hozva láthatjátok, hogy tök jól néz ki ez a mechanikus oldal. Hát a másikon azon kevesebb látnivaló van, de ez a rész különösen tetszik. Kész a Herkules bogár, konkrétan nagyon bele se fér a képbe, olyan nagy az ízelt lábainak a fesztávja, ez hülyeség, mert a szárnyaknál szoktuk mondani, de mindegy, igazából a szélessége, hogy picit kilóg a képből, itt még felém le is lógnak egyébként a lábai, próbálom egy kicsit odébb húzni még, egészen méretes példány, majdnem 40 cm a szélessége is, valamint a hosszúsága is a potroh hátuljától a legfelső szarvnak a végéig egyébként. Úgyhogy ez egy igencsak impozáns modell lett, nekem nagyon tetszik. Kaptunk hozzá egy kis aprócska táblácskát, ezt az 5. fázisba kellett megépíteni, egy kis plakett, mint a UCS modelleknél megszoktuk a Legónál, rajta a Mech Awakening felirattal. Hát a matrica minősége az lehetne egy picit jobb is, de örüljünk, hogy van. Egyébként nem kellett matricákat használni, de printelt elemek sincsenek benne. Megkaptuk az alsó-felső szarvat, a fejet, a torrészt és a potroh részt. Ugye ez egy félig szerves, félig szervetlen, mechanikus rovar lett. Elől itt van a felső és az alsó szarv, ami ugye ezekre a Közép- és Dél-Amerikában őshonos rovarokra jellemző. Ez szerintem nagyon-nagyon jól néz ki. A hossza az igencsak impozáns, de ezeknél a rovaroknál előfordul, hogy a szarvnak a hossza az eléri a testnek a hosszát is, úgyhogy ez még nem is olyan kiemelkedően hosszú. A fejrészen van egy kis érdekesség, ugyanis ezt az elemrészt, ezt csak itt simán le lehet venni, tehát ezt nem kellett rápattintani egyáltalán, ezt csak ide szépen be kell helyezni. Emiatt néha egy icipicit lifegés, meg vannak rések, úgyhogy ez egy fura megoldás. Viszont miért van ez? Ugyanis van alatta itt egy picike elem, aminek el lehet a tetejét fordítani, feltéve, hogyha nekem sikerül most, csak kicsit nehéz megfogni ezt a bogárkát úgy, hogy ne hajoljon vele együtt a feje, de akkor igazán kiveszem ezt az elemet. Látjátok, hogyha eltekerjük, akkor világít, és akkor szépen mondanám, hogy visszahelyezzük, de látjátok ennyiből, ez most egy tökéletes példája volt annak, hogy melyik részei instabilak lényegében ennek a készletnek, tehát mindjárt ki is térek arra. Tehát itt van egy világítós elemünk, amit így szépen be lehet kapcsolni, elforgatva, és majd ezt vissza lehet rakni rá, és akkor látszódik haloványan. Nem tudom, hogy megéri-e a szenvedést az erős túlzás, de megéri-e forgatni, próbálkozni, és akkor egy picit ugye összecsuklik a modell, visszaforgatva pedig szépen kikapcsolódik. Ugyanis most az történt, hogy ahogy rányomtam, visszanyomtam az elemet, konkrétan picit megrogyott a bogárka, ugyanis eddig a ízelt lábak be voltak állítva, egy picit szögben, és akkor azok is tartottak rajta, valamint ugye szépen bele van cuppantva az állványba. Látjátok, hogy az állvány az emelkedik vele együtt, fölemelhető vele együtt.
És még esetleg az feltűnhetett, hogy igazgattam utána a sárga szárnyat, ugyanis fura a rögzítési módjuk, ugyanis az átlátszó lilás szárnyat, azt 2 ponttal kellett rögzíteni. Itt van egy, meg itt van egy ilyen átlátszó elem. Ezt a szárnyat, ezt viszont csak egy elemmel, egy ilyen gömbcsuklós elemmel kellett. Nem kellett ezzel az átlátszó transzparent elemmel, pedig egyébként ott van, az is ott lóg, mégse kellett sehova dugni, nincs helye, és emiatt, látjátok, ez a szárny, ez igencsak könnyen lecsuklik. Úgyhogy óvatosan kell bánni vele. A másik meg képes itt egy elemről lepattani, úgyhogy ennek a készletnek a leggyengébb pontjai egyébként pont a szárnyai. Hátul ez a nyitott torpotroh rész, ez tök jól mutat, nekem ezt tetszik egyik legjobban. Egyébként kezdő technik építőknek csak ajánlani tudom ezt a készletet, ugyanis pont olyan jó kis építési mechanikák vannak benne, amiben megismerjük a technikelemeket, vannak fogaskerekek, van fogaskerekes mechanika, ugyanis itt hátul van az a másik világításos elem, amit már láthattatok az összerakás során, és hogyha ezt ugye elforgatjuk, akkor, és közben lelökjük a szárnyat, akkor be is kapcsol ez a világítós elem, majd visszaforgatva ezt a mechanizmust szépen kikapcsol. Nem is tudom megérje ide felállítani. Van ugye 3 pár lábunk, mint mondtam, ezek ugye ízelt lábak, tehát konkrétan ezek is ilyen gömbcsuklós és egyéb csatlakozási pontokból állnak, tehát lehet őket az ízeknél álligatni szabadon, úgyhogy ez tök jól visszaadja igazából a rovarnak az ízelt lábú mi voltát, be lehet őket álligatni, és magához a tor részhez és ilyen gömbcsuklókkal csatlakoznak, úgyhogy még a torhoz képest, és hát a testhez képest is lehet állítani a szögüket, látjátok. Tehát ti állítjátok be, hogy milyen szögben álljanak. Közben egyébként sikeresen sikerült letubbantani a talapzatról. Mivel a fej rész is gömbcsuklóval csatlakozik a torhoz, ezért azt is lehet így minimális szögben mozgatni. Hát igazából sok játszhatósági faktor nincs benne, nem is annyira érdemes bele próbálkozni. És akkor ide szépen bele lehet cuppantani vissza, megvan az az adott pont, ahol az állványra csatlakozik a bogárkánk. És aztán megint lecsuklott, hát ez már csak ilyen. Úgyhogy én összességében a kisebb hibái ellenére teljes mértékben elégedett vagyok vele, azt kell mondjam. Önmagában nagyon jól néz ki, különleges készlet, ugyanis nem sok rovar, főleg nem mechanikus rovar van a piacon, úgyhogy örülök, hogy ilyeneket is kiadnak. Úgyhogy ha jövőben lesz még lehetőségem ilyen mechanikus készleteket összerakni, mechanikus állatokat, vagy félig szerves, félig mechanikus állatokat, akkor mindenképpen próbálok lecsapni a lehetőségre. Az elemminőség összességében tök jó volt, nem szorultak, talán néhol picit lazák voltak, de rossznak egyáltalán nem mondanám, néhol azért picit karcosak, valamint ezek az átlátszó elemek is egy picit azért lehetnének kevésbé karcosak. Ha tetszett a videó, ha tetszett a bemutató és a készlet, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok egy lájkot, kommenteljetek, hogy nektek mennyire jön be ez a készlet, és hamarosan érkezem a következő bemutatóval. További szép napot nektek, vigyázzatok magatokra, köszi a figyelmet, sziasztok!